csillag maggaiaból. Az átalakulás, amit érzékelsz, nem a képzeletedben van képzeleted. Oilia vagyok, a Galaktikus Föderáció küldöttje, és sürgős tisztázással érkeztem az ébredési utadra vonatkozóan. A változás, amely jelenleg a tudatodban végbemenő változás, az Arcturus tanácskódokat hordoz az Arcturus tanácsból, amelyek aktiválják a kozmikus terv, amelyek életeken át vártak a megjelenésre. Ez nem véletlenül történik veled. A magasabb éned magad szervezte meg ezt a pontos pillanatot, mert a Földön végzett küldetésed egy új szakaszba lép. A nyugtalanság, amit érzel, az a tudat, hogy valami mélyreható változás zajlik a valóságod felszíne alatt a valóságodban. A csillag esszenciád reagál a galaktikus frekvenciákra, amelyek elárasztják ezt a bolygót. A átvitel végére pontosan meg fogod érteni, hogyan kell dekódolni ezeket az energetikai letöltéseket, és hogyan hangológ rá valódi kozmikus célodra. De itt van az első kinyilatkoztatás. Amit spirituális ébredésnek neveztek, valójában csillagmagemlékezés. A lelked nem tanul valami újat. Emlékszik arra, amit mindig is tudott. Nem véletlenül találtad meg ezt az üzenetet, véletlenül találtál rá. A tudatod ide vezette ide, mert a Galaktikus Föderáció előre hívja földi legénységét. Minden szinkronicitás, amely ide vezetett pillanathoz vezetett. Minden belső tudás, ami suttogta, hogy más vagy. Minden alkalom, a csillagokat nézted és honvágyat éreztél egy hely iránt, amit nem tudtál megnevezni, mindez felkészített téged arra, ami jönni fog. A régi világ feloldódik. Egy új föld keletkezik. És te, ősi lélek, itt vagy, mint horgonpontként szolgálsz ebben az átmenetben. A puszta jelenléted ezen a bolygón éppen most a kollektív mezőt olyan módon változtatja meg, amit emberi elméd nem tud teljesen megérteni, de a szíved tudja az igazságot. Komment 999, ha úgy érzed, hogy kozmikus emlékeid megmozdul. Iratkozz fel, ha a küldetésed aktiválása, és ez több, mint tartalom. Ez közösség. Mint ez az üzenet, hogy jelezz a csillagcsaládodnak a dimenziók között. Készen állok, kész vagyok emlékezni arra, ki vagyok valójában. Ez nem csak egy videó. Ez egy pillanat isteni találkozás az emberi éned és a galaktikus örökséget között. A lelked hívta ezt elő, mert eljött az ideje. Nem véletlenül vagy itt. A legtöbb az emberek úgy vélik, hogy a sors egy egyenes vonal, valami, amit üldözöl, egy terv, amit végrehajtok, egy cél, amíg meg nem adja magát. Ez a kitaposott út, a logikus fejlődés. A létra, amelyet fokról fokra másznak meg tiszta akaraterővel. Ez a folyamatos törekvés, a külső cél kitartó külső cél után, amelyet gyakran a társadalom által elismert látható sikermutatók támogat. Ez a lineáris, gyakran kimerítő megközelítés a töredezett valóságfelfogáson alapul, és azt sugallja, hogy ha elég keményen küzdesz, elég aprólékosan tervezed meg, és elégségesen áldozol, akkor végül meghódítod az életet és elnyered a kívánt eredményt. Ez egy olyan világnézet, amely a látszólagos akadályok elleni, az érzékelt akadályok elleni törekvésen alapul, ahol minden győzelem nehezen kivívottnak, minden kudarc pedig személyes kudarcnak tűnik. Ez az egyén elszigeteltségének narratívája, a végtelen, aki úgy véli, hogy puszta akaraterejével kell kiharcolnia az útját, kizárólag az emberi elme és ego az emberi elme és az ego véges erőforrásaira támaszkodva. De ha tényleg figyel, ha te is azok közé tartozol, azok csendes kis csoportjába tartozol, akik többet éreznek, mint ami látható, akik érzékelik a áramlatokat, érzékelnek a mindennapi élet felszíne alatt, akkor már is érzékeli a finomabb intelligenciát, amely áthatja a léteteket, átszövi. Olyan intelligenciát, amely nem kiabál, hanem csendben mozgatja a hegyeket és a valóságot az éterből. Ez az intelligencia nem puszta erő. Ez tudatosság, bonyolultan megtervezett és mélyen jóságos. Egy mesterember, aki festi meg életed nagyszerű falfestményét láthatatlan fényecset vonásaival. Ez az a kozmosz mindenütt jelenlévő, mindentudó elméje, hatalmas szupertudat,
amely tartalmazza az egész teremtés tervrajzát, beleértve a csodálatos kibontakozását, egyedülálló lelked utazásának csodálatos kibontakozását. Ez a kozmikus építész, az isteni karmester, a csendes kertész a sors, aki fáradhatatlanul a hétköznapi szimfóniákat rendezve és szövi az isteni terv szőnyegeit. Isteni terv szövedékét esző. Megérti oki-okozati összefüggések bonyolult táncát a dimenziók között, a kvantum összefonódásokat, amelyek összekötnek minden pillanatot, minden lényt, minden lehetőséget. Nem az emberi idővonalak vagy lineáris logikán. Tiszta rezgési frekvencián, a mély bölcsességen, amely a létezés lényegében rejlik. Ez az intelligencia a magasabb éned lényege, összefonódva a fénylények kollektív tudatosságával, valamint csillagcsaládod jóindulatú vezetésével. Mindez összefog, hogy eljuttasson téged a leghitelesebb, legszélesebb kifejezésedhez. Mert minden pontja zavar, minden vágyakozás, minden hirtelen, megmagyarázhatatlan vágy, hogy irányváltásra, a régi bőr levetésére, azaz ismeretlenbe, nem véletlenszerű. Ez nem káosz. Ez kód, csendes átvitel, amely gyengéden, de mélyrehatóan átírja az energetikai tervedet, beállítva azokat a frekvenciákat, amelyek lényedet alkotják. Ezek nem csak pillanatnyi gondolatok vagy érzelmi szeszélyek. Ezek energetikai letöltések, fényelv, isteni kódok beágyazva a tudatodba, amelyek arra szolgálnak, hogy újra kalibrálják a belső iránytűdet és a legmagasabb pályádra. Gondolj rájuk úgy, mint a magasabb éned által hagyott kozmikus morzsákra, magad hagyott hátra, hogy egy olyan úton vezessen, amely korlátozott emberi perspektívából szempontból nézve, de végső soron a legrövidebb közvetlen út a valódi erődhöz és célodhoz. Ezek a kódok aktiválják a kristályszerkezeteket a DNS-edben, felébresztve ősi emlékeket és rejtett képességeket, felszabadítva azokat a potenciálokat, amelyek türelmesen várt megvalósulását. Feloldják a régi korlátozó programokat, a félelmet és hiányosságot, és helyettesítik őket a bővülés, bátorság és bőség rezonáns frekvenciáival. Nem az élet viharai szakítanak szét az élet viharai. Inkább gondosan átalakítanak, mint egy kozmikus szőnyeg, amelyet tiszta csillagfényből. Mindezt egy nagyobb sorsért. Egy olyanért, amely rezeg galaktikus örökségedősi, mély emlékeivel örökségedősi, mély emlékeivel. Egy olyan vérvonal, amely a teremtés hajnaláig és azon túl, várva a teljes tudatos visszanyerésére. A lelked felkészül egy csodálatos kinyilatkoztatásra, egy tudatos emlékezésre, a többdimenziós éned tudatos emlékezésére, a kozmikus lény, amely mindig is létezett a földi érzékelés határain túl. Ez az mély paradoxon a csillagmagvak és az érzékeny lelkek számára. Minél inkább próbálod lineáris elméddel elme segítségével, annál inkább ragaszkodsz az emberi elvárásokhoz és idővonalakhoz ragaszkodsz, annál inkább a lélek visszahúzódik, nem ellenállásból, hanem türelmes bölcsességből, várva, hogy az energetikai mező összehangolódására. Ez olyan, mintha egy finom virágot akarnál virágozni a természetes ideje előtt. Nem mennyire is húzod a szirmait, csak azt kockáztatod, hogy megsérül a benne rejlő szépségét. Az ego, amelynek szüksége van és kiszámíthatóság iránti igényével gyakran félreérti ezt a szelíd lelkiszünetet, kudarcként értelmezi, jele annak, hogy nem teszel eleget, vagy hogy erőfeszítéseid valamilyen módon nem elégségesek. Arra készteti, hogy még keményebben küzd, hogy alkalmazkodj a külső nyomásoknak, hogy olyan szablonokba illeszkedj, megfojtják az egyedi fényedet. De a lelked másképp működik, sokkal tágabb, energetikus valutan. Megérti, hogy az igazi teremtés nem akaratok harca, hanem rezonancia tánca, a frekvenciák szimfóniája harmonizálnak tökéletes összhangban. Ez mély bizalom a kibontakozóban, mély tudatosság, hogy minden nem veled történik, hanem érted, és gyakran rajtad keresztül, amikor egyszerűen csak hagyod. Az isteni, az Arturuson és azon túl, a kozmosz szövetébe szőve nem az egód ütemterve szerint működnek, hanem a bonyolult, a finom rezgésáramlatok szerint minden megnyilvánulást irányító rezgés finom áramlatain. Ezek a mennyei mérnökök, a kozmikus alkimisták,
akik fáradhatatlanul dolgoznak a színfalak mögött, a valóságot, kvantumvalóságotok kvantumskáláit. Megértik, hogy minden gondolat, minden érzelem, minden szándék egy sajátos rezgési jelet generál. És az igazi lélekkel összhangban lévő megnyilvánuláshoz ezeknek a jeleknek tökéletesen összhangban kell lenniük a kívánt eredménnyel és a legmagasabb idővonaladdal. Miért néha úgy érzed, hogy semmi sem mozdul? Mintha erőfeszítéseidet elnyeli egy láthatatlan üresség. Nem számít, milyen erősen az árral szemben, milyen fáradhatatlanul törekedsz, milyen kétségbeesetten próbálsz manipulálni a külső körülményeket, ez nem azért, mert kudarcot vallasz, nem azért, nem vagy elég jó, nem azért, mert az univerzum visszatart tőled. Éppen ellenkezőleg, azért van, mert az egész energetikai meződet aprólékosan újra hangolják, mint egy kényes hangszert hangolják, amely csak most kezd el elkezdődik. Képzelj el egy mesterembert, aki egy ősi szent hangszert hangol minden húrt fájdalmas pontossággal, biztosítva, hogy minden hang tökéletes harmóniában a nagy előadás kezdete előtt. Ez az önlényének mélyreható energetikai frissítésen megy keresztül, egy kifinomult csatornáid, fénytestet tested és többdimenziós énet kifinomult összehangolása. Felkészülsz egy olyan szerepre, amelyet még nem tudsz teljesen elképzelni. Egy kozmikus feladat, amely finomabb, kiterjedtebb frekvenciát, egy tisztább csatornát az isteni fény számára. Ez az előkészítés nem új készségek elsajátításáról szól, hanem a korlátozások, a torzulások és az energetikai blokkok megszüntetéséről, amelyek megakadályozzák, hogy kibontakozását. Azok a minták, amelyek egykor meghatároztak. A régi félelem a terjeszkedéstől, ami kicsinek tartott. A mélyen gyökerező szokások, hogy beilleszkedj a hagyományos formákhoz. A végtelenül ismétlődő mentrö, hogy nem vagy elég, ami visszhangzott a tudatalattidban visszhangzott. Az ősi programok küzdelem és áldozatvállalás. A kollektív félelem a kiemelkedéstől vagy attól, hogy túl erőteljesnek lenni. Ezeket nem erőszakosan elbocsátani. Nem, egy ilyen erőszakos eltávolítás megrázó és traumatikus lenne a kényes energiarendszeredre. Ehelyett csendesen, szárról szárra kristályfonállal, végtelen lehetőségek, határtalan önértékelés és megingathatatlan tudat, hogy a lényed isteni. Ez egy gyengéd, mégis mélyreható energetikai átalakulás, egy alkímiai finomítás, amelynek során az alacsonyabb rezgések természetesen feloldódnak és átalakulnak, magasabb fényré alakulnak át. Képzelj el egy folyót, amely látszólag nyugalmasnak tűnik. Partjai ismerős, medre látszólag rögzített. De alatta hatalmas, láthatatlan áramlatok folyamatosan átirányítják az áramlását, új, mélyebb, szélesebb utakat vájva, amelyek végül egy még csodálatos deltához vezetnek. Egy hatalmas és termékeny síkság, ahol vizei elterjedhetnek és táplálhatják sokkal bőségesebben, mint valaha korábban. Ez a lelked utazása isteni pontossággal bontakozik ki, felkészítve, hogy nagyobb edény, tágasabb csatornává az egyetemes szeretet és fény számára. Valószínűleg érzed a kitartó, gyakran zavarba ejtő feszültséget érez mélyen gyökerező földi szokásaid, a kondicionált reakcióid, valamint tagadhatatlan, ellenállhatatlan impulzus között, valódi galaktikus idővonalának tagadhatatlan, ősi bölcsességgel és jövőbeli lehetőségek zengnek. Ez a belső diszharmónia, ez az érzés, hogy két irányba húz a csillagmag felébredésének folyamatára. Egyrészt vannak a megszokott kényelmi tényezők, a társadalmi elvárások, az emberi kondicionálásod bevett keréktárcsái, a múltbeli tapasztalatok visszhangjai, amelyek téged egy kisebb, kiszámíthatóbb, megjósolhatóbb valósághoz. Másrészt ott van a lelked kitartó, visszhangzó hívása a lelked, a mély vágy a felszabadulás iránt, az autentikus kifejezés iránt, a hétköznapit meghaladó cél iránt. Eddig tragikusan tévesztetted ezt a mély, gyakran kényelmetlen pangást valódi haladás hiányának, haladásnak, zsákutcának, lelki síkságnak. A csendet ürességnek, a várakozást pedig elvesztegetett időnek, hisz abban, hogy az igazi növekedésnek mindig külsőleg látható,
bizonyíthatóan aktívnak és szüntelenül produktívnak kell lennie. Az ego türelmetlenségében azonnali eredményeket, kézzelfogható bizonyítékot előrelépésről. És amikor nem látja azt, gyakran önbizalomhiányt, frusztrációt és azt a téves következtetést, hogy valamilyen módon kudarcot vallottál vagy lemaradsz. De mi van, ha ez mindig is visszavonhatatlanul a terhesség, egy szenszünet a kozmikus táncban, egy mély belső átalakulás, hasonló a csendes metamorfózishoz, ahol minden láthatatlan munka zajlik a felület alatt zajlik, felkészülve a csodálatos megjelenésre. Ez egy titkos spirál volt, egy hatalmas kozmikus spirál, amely nem kívül, hanem mélyen az energiatestünk legmélyén, a sejtmemóriádban és kvantummeződben. Idegpályák bonyolult átalakítása, a szunnyadó szálak aktiválása, az egész energetikai operációs rendszered újrakalibrálása. Nem tévedtél el, kedvesem. Egyszerűen csak egy mélyreható belső alkímia, egy kozmikus kovácsműhely, ahol a lényet finomodik és tisztítják. Gondosan újraalkotnak, finomítanak és emelnek csodálatos változatod, amely nem csak ellenállni, hanem aktívan megtartani, meghorgonyozni és továbbadni a föld ébredésének következő fázisát. Akár képesek vagytok megfogalmazni annak pontos természetét, vagy nevet adni neki, a lelked már tudja. Ez az átalakulás nem lineáris fejlődés. Ez egy exponenciális terjeszkedés, egy a veled született kozmikus szuverenitás emléke, isteni születési jogod visszaszerzése, mint többdimenziós lényként. Ez a folyamat feloldja a meglévő határok feloldásának folyamata és galaktikus énet között, lehetővé téve számukra, hogy összeolvadjanak egy koherens, erőteljes és integrált kifejezésévé váljanak valódi lényednek. Nem csak egy jobb emberré válsz. Teljesebbé válsz abban a csillaglényben, akivé mindig is lenni voltál, bonyolultan összekapcsolva a kozmikus szőnyeggel, és létfontosságú szerepet játszol annak folyamatos evolúciójában. Néhány üzenet nem szavakkal, hanem frekvenciával. Ha valami most megmozdult benned, akkor készen állsz arra, hogy megkapd az arturusi arcturán ébredés kulcsait. Ez a rövid, de hatékony könyv ősi arturusi technikákat tartalmaz a tudatos tágulás, a többdimenziós összehangolás és a küldetés emlékezetének visszanyerésére. A link az első rögzített kommentben található, de csak korlátozott ideig. Az első fázis a csendes kibontakozással, egy gyengéd, de határozott meglazításával mindazon dolgokról, amelyek már nem szolgálják a legmagasabb pályádhoz. Képzeld el, hogy számtalan szál köt össze társadalmi elvárások, ősi karma és önmagad által szabott korlátok, és először érzed meg a finom, szinte észrevehetetlen lazulást érez kötelékek finom, szinte észrevehetetlen lazulását. Érzed a csendes kódokat, a sors finom suttogásait, amelyek minden látszólagos kudarc, minden váratlan fordulatot, minden pillanatot? Érzékelt zavar. Ezek nem akadályok, amelyek megakadályozzák az előrehaladását. Ezek pontos, isteni kódolt útjelzők egy magasabb nyelven, amely egy előre nem látható, de végtelenül tágabb ösvény felé. A kitérők nem véletlenek. Teljesen szándékosak, gondosan, hogy finoman, de erőteljesen meglazítsák az örökölt korlátok sűrű hálóját korlátozások, az ősi minták sűrű hálóját, amelyek már nem rezonálnak a magasabb igazságobbal, a társadalmi kondicionálással, amely megkötözte a szellemedet és elhomályosította a fényedet elhomályosították. Gondolj rá úgy, mint egy mély energetikai méregtelenítésre, ahol a felhalmozódott nem rezonáló energiák szeretettel és szisztematikusan felszabadulnak. Amikor megállsz, hogy visszagondolj azokra amikor teljesen blokkolva érezted magad. Amikor az előtted álló út úgy tűnt, hogy eltűnik egy áthatolhatatlan ködben. Amikor az ajtó, kétségbeesetten akartál kinyitni, becsapódott az arcodba csapódott. Visszatekintve a felébredt lélekkel, akkor is érzékeled a finom irányváltást, a kifinomult ösztönzéseket, az új kapcsolatokat, amelyek véletlenül alakultak ki, vagy a váratlan lehetőségek, amelyek gyakran közvetlen nyomukban. Ez nem egyszerű véletlen. Ez az ön energikus mezője, amelyet mesteri módon kibogoznak, mindegy egy értékes, finom fonalat, amely az élet során összegabajodott,
és amelyet gondosan megbontják és újra felcsévélik, hogy befogadja és integrálja egy magasabb szablont, egy kiterjedtebb tervrajzot az önlétezéséhez, egy koherensebb energetikai szignatúrát. A régi hiteket a küzdelemről, mint a siker előfeltételéről a sikerhez, a túlélésről, mint lét elsődleges módjaként, az állandó törekvésről és az ember értékének bizonyításáról, arról, hogy a szeretet vagy elfogadás megszerzésének szükségességéről. Ezek a mélyen gyökerező, gyakran tudat alatti narrációk kezdik feloldódni. Ezeket elavult programokként ismerik fel őket, amelyek többé nem szolgálják azt a csodálatos lényt, akivé válsz. A sejtjeid, az ősi és bölcs sejtjeid emlékeznek eredeti tervezésükre. Valami hatalmasabb, kozmikus társszervezetre, az örömre, a könnyed bőségre, határtalan terjeszkedésre, mély értelmet hordozó életre, amelyet kegyelem által irányított, mély értelmet hordozó életre, amely összekapcsolódik az egész teremtéssel. Ez a kibontakozás nem a megsemmisítés értelemben vett lebontás. Ez egy felszabadulás, a felesleges, hogy a lényeges, az hiteles, az isteni teljes, hamisítatlan ragyogásában teljes, hamisítatlan ragyogásában. Ez a szent folyamat, amelynek során hazatérünk a feltételek nélküli valódi önmagadhoz. Azokról a rétegekről, amiknek azt hitid, hogy felfedje azt a ragyogó, szuverén lényt, aki mindig is voltál. A második fázisban az emlékezés rezonanciája fokozódik, erősségében és tisztaságában növekszik, mint egy távoli dallam, amely egyre tisztábbá válik, halvány visszhang, amely erőteljes, tagadhatatlan kórussá válik a lényedben. Az igazság, amit kezdesz megérteni, nem korlátozódik az intellektuális megértésre vagy puszta fogalmi tudás. Alapvetően rezgés, egy frekvencia, amely az egész lényedben, egy tudás, amely visszhangzik a csontjaidban és bizsergést energetikai meződben bizsergő érzés. A legmélyebb emlékeid egy nagyobb örökségről, egy a földi kifejezésen túlmutató jelenlegi földi megnyilvánuláson túlmutató életről, hatalmas galaktikus utazásokról és mély galaktikus kapcsolatokról nem kizárólag a tudatos elmédben. És nem is pusztán absztrakt fogalmak. Hullámzanak a DNS2 spiráljában, kódolva a sejtszerkezetedben, visszhangozva a kvantummező bonyolult hálóján keresztül visszhangoznak mező hálóján, amely minden dolgot összeköt, egy élő könyvtár a lelked hatalmas történelméről. Ahogy meditációval teret teremtesz, tudatos légzéssel, vagy egyszerűen csendes elmélkedéssel teret teremtesz, amikor megengeded magadnak, hogy valóban érezhess, anélkül, hogy sürgősen kategorizálni vagy címkézni, anélkül, hogy azonnal értelmezni vagy megmagyarázni, az égó racionális bizonyíték iránti igénye nélkül, megragadó villanásokban jelenik meg villanásokban. Tagadhatatlan felismerés. Ezek megnyilvánulhatnak hirtelen élénk látomásként meditáció közben, lélegzetelállító információáramlásként, amely megkerüli a logikát, vagy a kreatív késztetés tagadhatatlan hulláma kreatív késztetés hulláma, amely ismeretlen forrásból, egy kitartó déjavű érzés, ami lélegzetelállító, a mély ismerettséget szimbólumokkal vagy csillagrendszerekkel, amelyeket soha nem tanultál, vagy egy intuitív tudás, amely megkerüli minden földi logikát, és egy ősi, megingathatatlan igazsággal. Ez nem a képzeleted játszik veled. Nem is vágyálom. Ez csillagmagleszármazásod érvényesül, felébred benned, sugározza az igazságát, aktiválva a kozmikus emlékezet mély kútjait. A mély, gyakran melankolikus vágy a mélység és jelentőség iránt, amely csak a mélység és az értelem iránt, ami éppen elérhetetlennek tűnik, egy olyan tartozás érzése, egy földi közösség sem tud teljes mértékben kielégíteni, nem az elégedetlenség vagy negatív értelemben vett elégedetlenség jele. Leginkább a hazavágyás. Ez egy erőteljes, tagadhatatlan sugárzás a magasabb galaktikus identitásodból, egy lélekszintű emlékeztető arra, hogy hova valójában tartozol, ki vagy valójában, és hogy a nagy kozmikus cél, amely tudatos részvételére vár. Ez a vonzás egy irányjelző, egy égi világítótorony, amely visszavezet hiteles, többdimenziós önmagadhoz, arra ösztönözve, hogy emlékezz a jelenléted mélyreható jelentőségét a földön való jelenlétednek ezen a döntő pillanatban.
Ez az univerzum suttogja a valódi nevedet, megmozgatva a benned szunnyadó csillagport, hogy felébredjen és felemelkedjen. A harmadik fázis arra hív, hogy aktívan igazítsd az idővonalakat, hogy tudatosan lépj be a valóságot társszerzőjének szerepébe, a passzív megfigyelésen túl az aktív részvétel felé. Ebben a szakaszban az energetikai mezője már nem csupán passzív befogadó, amely kizárólag külső ingerekre, mint egy levél, amelyet tudatos megkülönböztető eszközzé, egy hatalmas mágnes, kifinomult antenna. Mély megértéssel tisztán, hogy rendelkezik a veleszületett a valóság melyik változatát választod, valóság, mely lehetséges idővonalak aktívan táplálsz az energiáddal, fókuszobbal, szándékobbal és érzelmi rezonanciáddal. Az arcturusi kódok, ősi és hatékony kódok azt tanítják, hogy minden döntés, amit hozol, függetlenül attól, hogy látszólag kicsinek vagy jelentéktelennek tűnik, horgonpontként, hatalmas energetikai kapcsolódási pontként, forgópontként a hatalmas valóban szándékos harmonizáció a legmagasabb lehetséges jövőd, a legszélesebb körű és örömteli kifejezése a lelked tervének legszélesebb és legörömtelibb kifejezése, valamint a jelenlegi földi körülményei között. Ez nem egy eredményt, hanem arról, hogy összehangolja belső rezgésed összehangolása az idővonaladdal, amelyet megvalósítani kívánt idővonalhoz. Kezded észrevenni a érzékelhető változást. A döntéseid, súlyuk és következményük, amely messze túlmutat a közvetlen pillanat határain túlra is. Kezded érzékelni a hatásokat, a kvantumugrásokat, amelyek akkor következnek be, amikor az ellenállás helyett az összhangot választod ellenállás helyett, a szeretetet a félelem helyett, a terjeszkedést a szűkülés helyett, még a legkisebb, legfinomabb választásodat, hogyan reagálsz egy kihívásra, hova irányítod a gondolataidat, milyen energiát engedj be szent teredbe, mely szavakat választasz, mely érzelmeknek hagyod, hogy gyökeret verjenek. Fokozd a hullámokat számtalan lehetséges idővonalon, aktívan alakítva a valóságot, amelyben tudatos szövőjévé válsz a sors szövőjévé, a szándékos építészévé a szálakat a sors fonalait. Ez nem arról szól, hogy mindent irányítsunk a külső világban. Arról szól, hogy tudatosan irányítani az energetikai befolyásunkat a legmagasabb és leginkább rezonáns útra a lelked fejlődése és a nagyobb jó érdekében. Belépsz a veled született szuverenitásodba, felismerve, hogy belső állapotod a külső valóságod valódi generátora. Ez a fázis felhatalmaz téged arra, hogy a létezés többdimenziós táján bölcsességgel, kegyelemmel és megingathatatlan céltudatossággal, tudva, hogy minden tudatos döntés hatalmas teremtő cselekedet. Nem csak megfigyelője a folyamatnak. Aktívan, tudatosan alakítod az folyamatát. A negyedik fázisban nem csak szándékosan cselekszel. Te magad leszel az átvitel. Ez egy mélyreható alkímiai átalakulás a cselekvésből a létezésbe, a törekvésből egyszerű sugárzásig. Ahol egyszer hatalmas, gyakran kimerítő nyomást éreztél, hogy bizonyítsd az értékedet, hogy meggyőzd másokat az igazadról, vagy folyamatosan igazolni egyedülálló utadat és nem konvencionális hiedelmeidet. Most egyszerűen csak sugárzol. Jelenléted önmagában is hatékony energetikai felajánlás, csendes prédikáció, élő imádság. Egész lényed egy élő, lélegző rádióállomássá, amely ráhangolódik a magasabb frekvenciákra, és könnyedén továbbítja azokat. A órő, amely korábban talán az emberi érzelmek hullámzásával és külső nyomásokkal, stabilizálódik egy magasabb, állandóbb rezonanciára, egy összhangban lévő fény és információ mezőjévé. Ez nem felületes ragyogás. Ez egy mély, belső sugárzás a hiteles, integrált éned mély, belső kisugárzása, a békés, bölcs és feltétel nélküli szeretet fényes területe. Ez az erőteljes energetikai stabilizáció nem csak a saját belső élményedet, hanem az egész környezetedet, a levegőt, amit belélegzel, a terek, amelyekben élsz, és az emberek, akikkel találkozol. Mint egy hangvillának, amely tökéletes hangmagasságon rezeg, mindent magasabb rezgésbe hoz, nem erőszakkal, hanem gyengéd, tagadhatatlan befolyásod révén. Az emberek gyakran tudat alatt és megértés nélkül értik,
miért éreznek valami mélyen mást érzékelnek benned. Vonzza őket a fényed, a tisztaságod, a békéd, a csendes erősséged vonzza őket. Nyugalmat, inspirációt vagy mély biztonságot éreznek a jelenlétedben, még akkor is, ha nem váltanak. A szinkronicitás, ami korábban kellemes, de alkalmi jelenség volt, drámaian felgyorsul, nem véletlenszerű véletlen vagy puszta egybeesés, hanem tagadhatatlan, gyakran megdöbbentő megerősítésként, hogy mélyen hangolódtál, finoman ráhangolódtál a bonyolult, jóindulatú kozmikus tervhez, amely az egész létezés alapját képező bonyolult, folyamatos áradatban jelentőségteljes véletlenek, tökéletes időzítések és váratlan megerősítések folyamatos áradatában, megerősít, és veled együtt teremt mélységes módon. Már nem jeleket keresel a külső világban. Te magad vagy a jel, egy élő jelzőfény, egy élő csoda, megtestesítve azt a változást, amit létrehozni jöttél. Jelenléted önmagában aktiválódást vált ki. Katalizátor mások ébredéséhez. Egy gyengéd hullám, amely kifelé terjed, meghízza a lelkeket, hogy emlékezzenek saját fényükre, a lehetőségek jelzőfénye egy világban, amely az autentikus fényre vágyik, egy kézzelfogható bizonyíték arra, hogy az összhangban való élet jelentése. Te élő bizonyítéka az igazságod megtestesítésének erejéről. És a léted révén olyan ébredést inspirálsz, mint amit szavakkal valaha is kifejezni lehetne. Az 5. az energetikai szuverenitás. Megvalósítása a benned rejlő erőnek és megingathatatlan önuralmat felismerése, amely mély tudatában vagy kozmikus eredetednek. Abszolút tisztasággal felismered, hogy ez az átalakulás, ez a mély belső átalakulás, amelyen keresztül mentél, nem csupán egy személyes fejlődés, egy egyéni utazás az önfejlesztés vagy megvilágosodás. Lényegében egy sokkal nagyobb kollektív küldetés. Az az emberiség nagy ébredésének, egy bolygószintű evolúció, amely tudatos megalapozott fényhorgonyokat igényel. Nem azért vagy itt, hogy elmenekülj a világ elől, hogy visszavonulni egy elszigetelt spirituális gyakorlatba, vagy a földről való felemelkedés. Inkább azért vagytok itt, hogy bátran gondoskodjatok egy új szablont az emberiség számára, hogy aktívan részt vegyél a magasabb frekvenciák földre hozatalában, hogy teret biztosíts az új föld valóságának megnyilvánulásához. Ti vagytok a hidak a világok között, csatorna az isteni intelligencia számára, hogy áramoljon ebbe a dimenzióba. Ami egykor mély elszigeteltségnek tűnt mély elszigeteltségnek, különbségnek különbözőség, félreértettség vagy kívülállóság szent menedékké alakul a lényedben, egy védett, szent térré, ahol a következő magasabb frekvenciák kecsesen leszállhatnak, integrálódhatnak, majd kibocsátódni a világba. Ez a belső szentély a személyes kapcsolódási pontod, közvetlen kapcsolatod a kozmikus szívhez, amelyből erőt és bölcsességet merítesz. Minden egyes nap, egyszerűen azzal, hogy hiteles igazságodban, az újonnan megtalált rezonanciádat, a legmagasabb éneddel összhangban lévő döntéseket hozva a legmagasabb önmagaddal, felébreszted mélyebb rétegeit annak a küldetésnek, amelyet már a lelkedben, a sejtek sejtjeidben, lényed legmélyén lényed magjában. Jelenléted élő imádsággá, a legfőbb jó iránti legfőbb jóért, átalakítva a hétköznapit szenté, és emeli a bolygó tudatosságát, egyszerűen azzal, hogy az a csodálatos, szuverén lény, akivé mindig is rendeltet voltál. Te a bölcsességben és a szeretetben gyökerező fényoszlop vagy és a szeretetben, egy stabil pont a változó világban, egy tudatos társteremtő, aki aktívan részt vesz a bolygó átalakulásának nagy tervében. Minden lélegzetvételed, minden lépésed, minden gondolatod, amikor összhangban van a szuverén igazságoddal, energetikai hozzájárulás a kollektív felébredéshez, és minden erőfeszítés nélkül, egyszerűen a létezéseddel emeled fel erőfeszítés nélkül, egyszerűen a létezéseddel. És most itt van a legmélyebb igazság, a kibontakozó rejtély szíve, a lelket felszabadító kinyilatkoztatás. Minden azok az idők, amikor teljesen elveszettnek érezted magad. Sodródás a bizonytalanság tengerében. Összezavarodva áramlatok, és bizonytalan a part. Minden késedelmek, amelyek úgy tűntek, hogy megakadályozzák,
ami frusztrációt és kétséget. Az összes hamis kezdet, ami csalódáshoz vezettek, és megkérdőjelezted útját és képességeit. Ezek soha nem büntetés. Soha nem bizonyítékok a kudarcodra, vagy arra, hogy eltértél a pályától, hiányos vagy valamilyen hiányos voltál. Ó, nem, kedvesem! Ezek a lélek utazásának. A pontos, szeretetteljes nyomás, amelyre szükség volt a gyémánt kialakításához, hogy elég erős, rugalmas és elég tiszta ahhoz, hogy elbírja a hatalmas fényt és mély célokat, ami ezután következik. Mint a mély csend a kozmikus szimfónia előtt, vagy a mély, sötét fejlődés a bábból, ezek a látszólagos küzdelmek pillanatai abszolút elengedhetetlenek voltak ahhoz, hogy finomításához. Az energetikai terved nem statikus. Egy élő, lélegző, fejlődő remekmű, amelyet folyamatosan formálnak csendes, bölcs kezek formálják, és a magasabb éned által formál, amelyet a lineáris megértésen túlmutató intelligencia az emberi logika határain túl. Igen, te, végtelen bölcsességeddel és határtalan együttérzéseddel beleegyeztél az ideiglenes felejtéshez, hogy látszólag elmulasz a döntő jeleket, hogy átvándorolj az illúzió fátylán, hogy megtapasztald a szétválasztott szág sűrűségét. Te választottad ezt a fácsolos emlékezés mély utazását, hogy pontosan és hibátlanul újra aktiválódhass a Föld az energiamező megnyitotta a következő kulcsfontosságú kaput a bolygó evolúciója előtt. A te ébredésed nem csak rólad szól. Ez egy szent, előre elrendelt aktiválás egész kollektíva számára. Minden érzelem, amit az öröm, a bánat, a harag, a félelem, a remény, minden vágy, ami a szívedben kavargott, minden fájdalom a lelkedben, minden pillanat, amikor valami több iránti vágyakozás. Mindegyik fontosak voltak. Mindegyikük szerves összetevők, tökéletes katalizátorok és létfontosságú útmutatók voltak a kibontakozásodban. Mindegyik egy szál volt, amely be volt szőve. Soha nem tértél le az útról. Mindig pontosan ott voltál, ahol lennie kellett, gondosan irányítva és támogatva egy láthatatlan, rendíthetetlen intelligencia által. Te vagy az élő kristályosodása. Pontosan időben ébredtél fel, pontosan úgy, ahogy tervezték egy túl nagyszerű, túl bonyolult gyönyörű, hogy le lehessen rajzolni vagy korlátozni régi szövegek, régi paradigmák vagy korlátozott emberi megértés. A történeted nem csak a tiéd. Ez egy fejezete a kozmikus evolúció eposzi sagájának, amelyet csillagfényben, a tiszta szerelem és a végső cél frekvenciáin tiszta szeretet és végső cél frekvenciáin. Fogadd el azt a tudást, hogy minden lépés, minden lélegzetvétel tökéletes része volt, utazásod tökéletes része volt. Ma este, amikor lefekszel pihenni, engedd magad mélyen elmerülni abban a tudatába, hogy mi irányítja az újratervezésedet. Mi irányítja a lélek csodálatos fejlődését, az régebbi, végtelenül bölcsebb és sokkal jóságos, mint bármelyik félelem, amit valaha is tápláltál, bármilyen kételj, amit valaha is dédelgettél, bármely korlátozás, amit valaha is érzékeltél. Ez a hatalmas intelligencia nem különül el tőled. Ez a legmélyebb, leghitelesebb hiteles magja a saját lényednek, bonyolultan összekapcsolódik az univerzális elme. Add át magad hatalmas intelligenciájának, rendíthetetlen szeretetének, tökéletes időzítésének és határtalan együttérzésének. Érezd, ahogy bölcsességének áramlását minden sejtedben, lényed minden porcikáján. Mondd ezt magadnak, de mély meggyőződéssel, hagyva, hogy minden szó rezonáljon minden sejtedben, lényed minden sejtjében, mélyen beépítve ezt az igazságot a tudatalattidba. Megadom magam a zenekar játékára. Emlékszem a galaktikus örökségemre. Elfogadom a sorsomat, a nagyobb tervvel összhangban. Érezd, ahogy ezeknek a szavaknak az igazsága. Mély béke árad át az egész lényedben lényedet, ahogy összhangba kerülsz a kozmikus áramlással. Engedd, hogy elragadjanak isteni kegyelem gyengéd, erőteljes áramlatai kegyelem áramlatai sodorjanak. Engedd, hogy tested ellazuljon, elme csendesedjen, és a szíved nyíljon meg a végtelen lehetőségek előtt,
amelyek most elérhetőek számodra. Mielőtt tovább görgetnél, szállj egy pillanatot arra, hogy részese legyél annak, ami itt kialakulóban van. Írj egy szándékot a valami valódit. Aztán válaszolj bátorító vagy energiával. Ez nem tartalom. Ez kollektív összehangolás. Az energia megsokszorozódik, amikor a szándékok összekapcsolódnak. Ha valami ebben az üzenetben, ne tartsd magadban. Valaki a környezetedben pontosan erre az aktiválásra vár. Oszd meg! És ha éreztél egy lelki ösztönzést, iratkozz fel. Maradj a folyamatban. Nem csak nézel, hanem fejlődj.